Sziasztok! Egy hármas kapcsolati kivetést csinálunk. Megnézzük, hogy mi a helyzet azoknál, akik hát így többen vannak, mint ketten egy párban. Úgyhogy ahogy szoktuk, van egy együttélő páros, akik a mindennapjaikat együtt élik. Lényegtelen, hogy ők mikor, ki volt előbb, de az a lényeg, hogy most ők együtt élnek. És van egy másik páros, aki ugyan nincs együtt, de energetikailag már összekapcsolódtak, és a középső személy az mindkét párosban ugyanaz, aki lehet férfi, mint ahogy itt is van, de lehet nő is, és a párjaik is lehet olyan nemű, ahogyan azt ti gondoljátok. És akkor neki is kezdünk. Még előtte elmondom, hogyha szeretnétek, akkor ugyanezt a kivetést teljesen ugyanígy kérhetitek, és mindegyiket, amit csinálok, azt kérhetitek videósan, amit egyénileg csinálok meg, és teszek fel, úgyhogy csak ti lássátok, ti tudjátok megnézni. És akkor a leírásban megtaláljátok annak az elérhetőségét, meg a megrendelését, és most akkor el is kezdjük. Szóval az a párosnak a kapcsolatáról mit tudhatunk meg, akik akik együtt élnek. Mit tudhatunk meg arról a kapcsolatról? Kettőt kérnék a női fél és a nővel jelzett és a férfival jelzett fél részéről. Tehát kettőt a női fél részéről. Hopp. Akkor fordítunk. És kettőt a férfi részéről. Na, ez érdekes. Ez érdekes, igen. Nem szoktam így összekeveredni, de úgy látszik, hogy ez most így nagyon összekeveredett. Hát azt látom, hogy ebben a kapcsolatban hát tengernyi a baj és a probléma. A női fél részéről látom, vagy úgy látom, hogy ő az anyagiaknak a megcsappanását, a lecsökkenését látja a legnagyobb problémaként. Olyan, minthogyha itt valami nagy anyagi veszteség érte volna őket, de vagy legalábbis a női fél úgy éli meg, tehát a társ úgy éli meg, hogy itt valami nagy probléma történt az anyagiakban, olyan, mintha eltűnt volna. És akkor itt meg is kérdezzük azt, hogy mit jelent itt a tolvaj. Ugye lehetséges a tolvaj, mint tolvaj, de meglátjuk, hogy még mit jelenthet. Mi ez a tolvaj? Hát még a pénzre is kérek. És még a vágyra is. No, itt azért az látszik, hogy a pár, a társ részéről olyan igények merülnek fel, vagyis hát ő úgy gondolja, hogy a kapcsolatukban ez szükséges kiadások vannak, ugyanakkor pedig azt látja, hogy olyan új helyzet van, ahol ezeknek a kiadásoknak már nincsen meg a fedezete. Persze régen, akkor minden megvolt, de most meg, amikor már ilyen helyzet van, most meg nincsen. És lehetséges, hogy ha nem is látszik az, hogy ki mondja, de itt a láthatatlanban az van mögötte, hogy ezért a középső szemét okolja.
Tehát nem azt látszik, hogy itt most a körülményeik megváltoztak volna, hanem az látszik, hogy a múltban ő mindent megkapott, vagy minden megvolt, amit akartak volna, és most pedig nem úgy alakulnak a dolgok. És ő ezt mondjuk összefüggésbe hozza a párjával mindenképpen, hogy a középső személy, minthogyha ő tehetne róla. És akkor a középső személy részéről pedig azt látjuk, hogy heves viták vannak. Mondjuk, hogyha a társa így éli meg, hogy őt hibáztatja, még ha nem mondja is ki, bár mondjuk ezek a nagyon heves viták, amik itt látszanak, az azt jelenti, hogy biztos ki is mondja. De hogy akkor mi van ennek a hátterében, úgyhogy erre kérdezünk rá. Úgy látom, hogy itt függőségi problémák vannak, vagy legalábbis olyan nagyon szoros ragaszkodás bizonyos dolgokhoz, amelyek már nem kellenének, illetve a családhoz, a hozott mintákhoz való ragaszkodás, a családban az érzelmek megnyilvánulásához való ragaszkodás az, amelyik itt legalábbis a középső személy részéről ő ilyen problémának él meg. És nem kaptunk utalást arra, hogy most itt ennek az anyagiaknak a háttérbe, vagy az eltűnése, hát ha csak nem az, hogy azon vitatkoznak, hogy hogyan osszák el a vagyont, és a pár, a társ részéről, hogy így vagyonvesztességként élné meg, ha itt osztozásra kerülne sor, miközben a középső személy meg érzelmileg kötődik ahhoz, ami neki az otthont jelenti. Tehát magához a helyhez kötődik, és nem tudja, hogy a hely, vagyis a hely az nem az otthon az attól lesz otthon, akik benne élnek. Na de mindegy, megnézzük. Szóval azt látjuk, hogy itt olyan, mintha osztozkodási viták volnának, de legalábbis az anyagiak körül megy a csetepaté, megy a vita, az látszik, és akkor megnézzük a másik kapcsolatnak az hogy áll. Úgyhogy 2 kérnék szépen a középső személy, és 2 a harmadik fél részéről, hogy áll az a kapcsolat, középső személy 2, és a harmadik fél 2. Úgy látom, hogy a középső személy úgy éli meg, mint hogyha váratlan nehézségek adottak volna ebben a kapcsolatban, de akkor megkérdezem, hogy mi ez a nehézség, és akkor a betegségre kérnék. Mi ez a nehézség? És a váratlan örömre? Hát igen, a nehézség itt a középső személy részéről az, hogy szembesülnie kell a meglévő kapcsolata, tehát a másik kapcsolatának a hátrahagyásával, és bizony ez újra és újra előhozza benne azt az elkötelezettséget, amit ott afelé érez, illetve azt is, hogy mi lesz akkor, vagy mi történik akkor ő vele, vagy igen, leginkább saját magával,
hogyha a szenvedély alább hagy. És fél attól, hogy akkor ő pórul jár, hogy akkor ő se ide, se oda nem fog tartozni. Igen, erre mondják azt, hogy kockázat nélkül nincs nyereség, és itt bizony azt hiszem, hogy itt nincsen olyan, aki garanciát vállalna. Tehát ezt neki valóban meg kell kockáztatni, hogy az érzései, a vágyai azok elég stabilak-e. Na most az nem biztos, hogy erre ő készen áll, vagy erre a kockázatvállalásra. És akkor azt látom, hogy a harmadik fél részéről pedig ő úgy érzékeli ezt a középső személytől, hogy itt azért van ám hazug kommunikáció, őszintétlenség, mindenféle olyan dolog, ami nem tiszta, és még mi, úgyhogy rákérdezünk, még mi van itt az üzenet mögött. Nehezítésként azt éli meg, hogy az anyagi, legalábbis a középső személy gondolataiban az anyagiaknak a szerepe olyan, mint a túlértékelt lenne az ő gondolataiban, és ezt a harmadik fél nehézségként éli meg, tehát túl aggódja, hogy hogyan lesznek az anyagi dolgok, és a hamisságra is kérek. És a ház miatt, meg az ottani elköteleződése miatt érzékeli azokat a őszintétlen megnyilvánulásait a középső személynek, amit ő ami neki nem tetszik, ami ebben a kapcsolatban szerinte nem jó. Úgyhogy, hát igen, itt most kivetül erre a kapcsolatra is az, hogy ott egyfajta osztozkodás, egyfajta lezárásféle, vagy hogy a jövő tervezés, a egymás nélküli jövőnek az árnya rávetült arra a kapcsolatra, és itt pedig az jelenik meg a középső személy részéről, hogy mi van akkor, ha azt ott lezárja, és itt mi lesz, és a harmadik fél pedig ezt érzékeli, hogy a középső személy bizonytalan, de nem tudja szerintem azt, hogy valójában ez az őszintétlenségnek az oka ez, hogy nem tudja, hogy biztonságot akar magának. És lehet, hogy kér is tőle valamiféle garanciát, hogy de hát biztosan nem hagyja el, meg nem esik a két szék közül a pad alá, szóval lehetséges, hogy ilyen is szóba került már, de ez mindenképpen elgondolkodtató, illetve figyelni kell erre. Szóval megnézzük akkor, hogy ők hogyan gondolnak egymásra, akik együtt vannak, együtt élik a mindennapjaikat, ők mit gondolnak a velük együtt élő társról. A társ részéről kérem a középső személynek 2, mit gondol. És a középső személy mit gondol a társáról. Úgy látom, hogy a társ úgy gondolja, hogy a sors kibabrál vele. Egyrészt azért, mert hogy összeláncolja őket. Ez most ilyen a függőséget érzékelem, hogy ő így éli meg ezt a társfüggőségét, vagy ebben a kapcsolathoz való ragaszkodását. Lehetséges, hogy nem meri magának sem beismerni azt, hogy ő is ragaszkodik ehhez a kapcsolathoz. Minden esetre itt a sorsot okolja, hogy jól kibabrált vele, és akkor megnézzük, hogy mit jelent itt a szerencse, mit tudhatunk meg róla bővebbet, mit szeretne.
és a hamisságra. Itt azt hiszem, hogy úgy látja, hogy azért, mert hiába reménykedett ő mindenféle érzésekben, az érzések elmúltak, már nincs közöttük semmilyen érzés, sőt, úgy érzékeli, hogy a férfi, tehát a középső személy részéről, vagy akár az ő saját részéről is, bár akkor a másik jött volna ki, fontolgatja a vállás. A vállás gondolatával játszik, a szakítással, a szétmenéssel, tehát, hogy akkor nem véletlen volt ott az előbb az, hogy az anyagiakat mérte fel ő, mert itt is az jön ki, hogy bizony itt nagyon is azon gondolkodik, hogy mi van. És mondom, szerintem itt a középső személynek vannak a vállással, vagy a szakítással, vagy különköltözéssel összefüggésben gondolatai, ami eléggé hülyeségnek, beteges, dilis dolognak tűnik az ő részéről, vagyis az ő gondolatvilágában, hogy képzeli egyáltalán, de mégiscsak komolyan veszi, úgy látom. És a középső személy pedig úgy látja, hogy itt az otthon az már nem otthon, hanem inkább egyfajta kötelességteljesítő hely. Itt most nem a munka jön a katonatisztről, nem a távolság, persze az az eltávolodás, a lelki eltávolodás, de olyan, mintha azért járna haza, hogy ő neki ott kötelessége van, és ott azt meg kell tenni. Tehát azért mondom, ezt a kötelességteljesítés helyét érzékelem itt ebből, mintha ilyen kényszertábor volna számára, és a házra kérnék szépen. Hát igen, és a katonatisztre. Mert hogy nincs itt, úgy érzi, hogy nincsen semmi már a közte és a társa között. Már úgy értem, hogy ilyen vágyakozás jellegű dolog. Egyébként csak ami van, az a hétköznapi szokásos dolgok nyugodt megélésére vonatkozik, és lehetséges, hogy itt ebben az esetben akár egy harmadik személy, tehát a társ részéről is beérkezett egy harmadik személy, vagy egy új felállás, vagy másképp áll a dolgokhoz, mint eddig. Lehetséges, hogy eddig úgy csinálta, ahogy mindig mondta, hogy költöz el, ha akarsz, menjél, hogyha úgy van, és most ez egyszer csak megváltozott, és innentől kezdve mondjuk nem mondja, hogyha nem tetszik, költözz el, vagy hogyha bármit szóvá tesz mondjuk a középső személy, hanem egyszerűen megváltozott a magatartása, és ez egy újfajta helyzetet jelent, amiben a középső személy már azzal is elégedett volna, hogyha valami kiszámítható reakciót kapna a társa részéről. Itt valahogy ezt a nagyon bizonytalanságot érzékelem belőle, vagy ezekből a napokból. És akkor megnézzük, hogy gondolkodik az a pár egymásról, akik nem élnek együtt, és akkor a középső személyre kérek 2, hogy gondol a harmadik félre, mit gondol a harmadik félről, milyen gondolatai vannak.
és a harmadik fél a középső személyről. Hát a középső személy úgy gondolja, hogy a harmadik fél eléggé szomorú lehet, meglehetősen le lehet lombozódva, sőt, mondhatnánk úgy is, hogy maga alatt van, de akkor a szerencsétlenségre kérnék szépen. Igen, mert itt minden bizonytalan. És közben pedig ő maga is, már mint a középső személy, ő maga is valami nagy átalakuláson megy keresztül a lelkileg, ami teljesen természetes a mostani energetikai, vagy az energia környezetben, mert most egy nagyon ilyen módon megnyilvánuló energia vesz körül bennünket, mindenkinek úgy kell szembenézni az életébe, hogy amit eddig nem nézett, nem akart vele törődni, szőnyeg alá söpört, azt most bizony fölhagyják a szőnyeget, és ott van a szemét, és mivel eldugják a szőnyeget, ezért még csak el sem tudja dugni, meg nincsen, hogy a szekrény alá söpröm, szóval, hogy most olyan időket élünk, amikor muszáj szembenézni, és láthatólag így a kapcsolatok terén is, nem csak a nagyvilágban, egy hatalmas átalakító energia van, és mindent átalakít, és mindent rombol, és mindent dönt, aminek változnia kell. Pedig ugye itt van a ház, azért vannak stabil dolgok, csak nem mindegy, hogy azt hogyan éljük meg, mert a stabil, a régire alapuló dolgokat is érdemes megfontolgatni, és olyan, mintha azért itt a középső személy ezen is elgondolkodna, de még megkérdezzük a szomorúságot, hogy arról mit tudhatunk. Mintha úgy érezné, hogy elmúlt a szerelem, vagy legalábbis nem olyan heves lánga égne a harmadik félben a szerelem, mint ahogy korábban volt. Tehát akkor, ha így érzi, vagy így gondolja, akkor persze, hogy fél attól, hogy két szék közül a pad alá esik, hiszen akivel együtt él, az a társ már szeretne kihátrálni, itt meg úgy látja, hogy múlófélben a szerelem, vagy nem úgy jön, ahogy ő várja, vagy ahogy ő szeretné. Úgyhogy azért is lehet itt ez a ház, mert szeretné, hogy stabil legyen, de bizonytalan benne megint, és igen, lehet ragaszkodni bizonyos elveket célszerű megtartani. Na és akkor azt nézzük, hogy a harmadik fél, ő úgy éli meg, hogy keveset találkoznak, illetve a találkozások is nagyon, hát ilyen távolságtartók azok is. És érdekes mód a középső személy is így éli meg, de ő azt úgy fordítja le magának, mint hogyha a harmadik fél eltávolodóban lenne érzelmileg. Itt pedig a harmadik fél is ezt érzi, csak a férfi részéről, vagyis hát a középső személy részéről. És az örvendezést nézzük meg, hogy mit jelent, még tudhatunk meg vele kapcsolatban.
és a katonatisztra is. Úgy látom, hogy itt a harmadik félnek vannak olyan gondolatai, hogy a középső személy az időnként megváltoztatja a hozzáállását, eléggé hirtelen szokott dönteni, tudja ő, hogy félelmei vannak, tudja ő, hogy több bizonyosságot szeretne ebből a kapcsolatból, csak azt nem tudja, hogy hogyan adhatna neki több bizonyosságot, illetve más esetekben pedig pontosan a sors, az univerzum vagy az égiek az, aki próbára teszi ezt a kapcsolatot, azért, hogy kiderüljön, hogy mennyire bíznak, mennyire remélnek. Ez olyan, mint a hit próbája. Tehát, hogy hisznek-e ők, mármint a harmadik fél, hisz-e abban, hogy ez a kapcsolat megvalósulhat. És itt még nagyon fontos, hogy azért azt is átgondolja itt ő ezzel a veszteséggel, és hogy ez a sok gondolkodással, hogy mivel járhat a kettejük kapcsolódása. Például egy elköteleződésnél, például az, hogy amikor elmúlik a rózsaszín felhő, amikor kitisztul az ég, és tisztán látja a másik személyét, és lehet, hogy mondjuk azok az anyagi problémák valósak, amit ott a társ az előbb látott, és tényleg nincsen annyi, és hogy miből lesznek, miből élnek, hogyan fog ez megnyilvánulni közöttük, tehát lehet, hogy ilyenek is megfordulnak a fejében, és emiatt nem az a felhőtlen boldogság látszik a lapokból, amit mondjuk itt esetleg gondolnánk, vagy elvárnánk. De akkor megnézzük, hogy valójában hogyan éreznek egymás iránt, mit éreznek ők egymás iránt. Erre vagyunk kíváncsiak, hogy mit éreznek egymás iránt az együtt élő párnál. Kérek kettőt kérnék most társ. Az együtt élő társ hogyan érez a középső személy iránt? Mit érez iránta? És mit érez a középső személy a másik iránt? Na, érdekes. A társ úgy éli meg, hogy egy nagy véget ér meg. Ezt úgy tudnám elmondani, ezt az érzést, amikor az ember odáig eljut egy kapcsolatban, hogy újra ad neki esélyt, meg magában újra és újra elmondja, hogy miért jó ez a kapcsolat, miért kell ez a kapcsolat, és egyszer azt mondja, hogy jó, akkor itt végeztem. De akkor innentől kezdve már hiába mond neki bárki bármit, ő lezárta magában azt a kapcsolatot, és én ezt ilyen úgy érzékelem, hogy ilyen végleg vége bennem érzés. Végleg vége érzést érzékelek ebből. Tehát, hogy itten hiába próbálkozik bárki, én nem tudom ezt már visszacsinálni, tehát nem tudok már szeretni, és akkor a tolvajra kérek. És a halálra is. Lehetséges, hogy próbálta ő már többször is azt magában, hogy a múltra emlékeztette magát, hogy milyen jó volt akkor, meg mentünk ide, meg csináltunk ezt is, és az is lehetséges, hogy már sokszor merített erőt, vágyat, bátorságot magának ebből az emlékekből,
időnként ki is kommunikálhatta ezt a középső személy felé, de úgy látom, minthogyha ezek mind már a kukába mennének, mert hogy ez elmúlt. Tehát itt a betegség a vége, tehát hogy szólt, olyan, mintha azt mondaná, hogy én már sokszor szóltam, most már elég volt, már nem szólok többet, elég volt, belefáradtam, már nem akarok semmi más, csak békességet és nyugalmat, és olyan ez a betegséglap itt a végén, mint hogyha így lezárná, hogy jól van, akkor legyen, ahogy lennie kell. Tehát olyan, amikor ő megadja magát a sorsnak, és azt mondja, hogy hát ha buktam, akkor buktam. Szóval valahogy ilyen érzést érzek ebből, de ami jön mögötte. És ehhez képest meg a középső személy meg olyan, minthogyha itt valami érzések támadnának benne. Na de mit érez? Mi van itt a szerelem mögött? Erre vagyunk kíváncsiak, hogy mit tudhatunk a szerelemről. Hát, bizony, ez, amit mondtam. Az, hogy a társa így azt mondta neki, hogy jó, akkor legyen, aminek lennie kell, engem már ez nem érdekel, én itt végeztem. Ez teljesen elbizonytalanította a középső személyt, és elképesztően elkezdett agyalni arról, hogy most mi a hűség, most ő kihez legyen hűséges. Olyan, mintha ő eddig ilyen, mintha csak ő játszadozott volna. És most kezdene felébredni, hogy most itt mi történik, és még kérlek szépen a levélre is. És itt úgy látom, hogy az égiek még ezt megspékelték egy kis anyagi nehézségekkel is, tehát ami az első kirakás vagy első kérdésnél kijött a társnál, hogy itt a anyagi problémák vannak, így bizony azért itt most már nagyon is komolyan veszi a dolgokat a középső személy. Ugye egyrészt azért, mert hogy érzi energetikailag is valószínűleg a társnak ezt a lemondását, hogy akkor itt végeztem, én tovább nem küzdök. Másrészt pedig pontosan ez az érzés, ez, hogy a másik most tényleg hátra akar engem hagyni, akkor így fölébreszti benne azt a helyzetet, hogy akkor mi lesz az anyagiakkal, és még ide tartozik, amit az előbb jött közben, csak azért kértem itt a levélre, hogy bizony nagyon sokan vannak olyanok, akiknek szüksége van egyfajta felébresztésre, ébresztőre, újjászületésre, amit itt most ez az állandóság lapja jelönt számomra, hogy a sors így pofozza ezt a középső szemét, hogy ember, ébredj fel, döntsd el, mit akarsz. Tehát olyan, minthogyha ő most tudatosulna benne, hogy mi történik körülötte. Most érné fel ésszel azt, hogy itt nem csak arról a játszásról van szó, és most itt nagyon sokszor gondoltam az elmúlt egy-két napban arra, hogy amikor így az interneten keresztül nézünk dolgokat, meg videókat, meg kommenteket, meg mindent a Facebookon is írnak, össze-vissza az emberek mindenfélét, mivel nem ott áll szemtől szembe veled, ezért mindenki nagyon bátor, és mindenki nagyon ír mindenfélét. És nem veszik komolyan azt, hogy mit ír, és nem veszik komolyan azt, hogy a kimondott szónak, meg a leírt szónak akkor is energetikai következménye van, hogyha én nem állok ott veled szembe.
Tehát az nem olyan, mint a virtuális világ, hogy most akkor az csak úgy elmegy a szélbe, illetve hogy ahogy én ott megtehetek, mintha az egész világ egy filmben élne, és akkor úgy gondolja, hogy jó, akkor kikapcsolom mint a tévét is kikapcsolom, és akkor utána az a film az visszaváltozik a valósággá. És itt ezt érzékelem, hogy ez a középső személy is most valami ilyesmit élt meg, hogy kikapcsolták a tévét. Eddig volt az ő kis virtuális filmje, ahol ő eljátszotta magában, ami nem azt jelenti, hogy nem volt igaz, amit eljátszott, csak hogy egyszerűen nem volt még megérve ahhoz, hogy ezt fölfogja valójában észre, hogy oké, hogy nem működött ez a kapcsolat, de azt, amit csinált, vagy ahogy csinálta, az úgy jó volt-e, nem jó volt-e, tette valamit azért, hogy azt a kapcsolatot megmentse, vagy egyáltalán az elején jó volt-e, mert hogyha az elején se volt jó, csak valamilyen érdek miatt jött létre, már pedig nagyon sok esetben jön létre érdek miatt, és ezt nem kell elítélni, mert bárki kerülhet ilyen helyzetbe, szóval a lényeg az, hogy el kell ismerni, és nem elítélni, hanem azt mondani, hogy hát bizony ez így jött létre, én nekem jó volt, ő neki jó volt, és akkor itt belementünk, hogy már hát mások is házasodtak régen is úgy, hogy nem volt szerelem, de ha megvolt a közös érdek, akkor lett abból jó házasság. Tehát egy hasonló módon létrejöhetett dolog, csak annyi, hogy változtak a körülmények is, és nem változott vele együtt a kapcsolat, nem fejlődtek együtt, vagy elfejlődtek egymás mellett. Tehát, ahogy szoktam mondani, az egyik jobbra fejlődött, a másik balra, az egyik a szellemi, lelki fejlődés útjára indult, a másik meg az anyagi világban akart fejlődni, ott akart többet, és ez így nagyon eltérő volt, és például, aki itt a középső személy, úgy látom, hogy ő nem fogta fel, hogy itt valójában mi a tét, hogy itt belegondolt ő, hogy bukhat mindent anyagi síkon, de ezt úgy nem vette komolyan, tehát, hogy ilyen, mint hogyha a lelki fejlődésének az eredménye az úgy most szembe jönne vele. És én erre azt mondom, hogy aki lelki utat választ, első pillantásra, vagy első ránézésre úgy tűnhet, hogy igen, anyagilag rosszul jár. És benne van a pakliban, hogy tényleg. De hosszú távon biztos, hogy jobban megéri neki, mint hogyha az anyagi utat választja. De ezt kell neki megtanulni. Ezért van itt az állandóság, tehát, hogy ő neki anyagi téren is okoztak nehézséget az égiek, és jelentheti azt is, hogy az égiek az anyagi világhoz való viszonyulását kell, hogy megtanulja, illetve szembesüljön vele a középső személy, és az a feladata, és ezt az érzéseiben tudja leginkább, legfájdalmasabban megtapasztalni, megélni, és levonni a következtetéseket. Úgyhogy olyan, mintha itt a meglévő kapcsolatában ezt élné meg a középső személy, ezt a szembesülést most. És akkor megnézzük, hogy a másik kapcsolatban mi a helyzet érzelmileg. Kettőt kérlek a középső személy, hogyan viszonyul a harmadik félhez, az érzés, mit érez iránta. És a harmadik fél mit érez a középső személy iránt. Itt kérnék a hamisságra, mert itt ilyen nagyon függőségszerű érzést érzek, hogy úgy éli meg, igen.
és a bírótra is kérnék. Összhangban azzal, amit itt elmondtam, lehetséges, hogy itt azt érzi, hogy itt őt ebbe a kapcsolatba csak a szenvedélye tartja, mert a mély és tiszta érzéseit oda tette, és itt nincsenek. És itt olyan, mintha elbizonytalanodott volna, hogy itt mit keres ő itt ebbe a kapcsolatba, mert esetleg látja, hogy a harmadik fél az hogy tud mondjuk úgy, hogy hisztizni, vagy hogyan viszonyul, ha olyan szituációba kerül, ami számára nem megfelelő. Tehát, minthogyha szembesült volna a harmadik félnek azzal az arcával, amit eddig nem mutatott, vagy most tisztulna ki nála, mármint a középső személynél, most tisztulna ki az ég, és látná meg a felhők mögött a valódi arcát, a valódi tulajdonságát ennek a személynek, ami persze nem hiszem, hogy a valódi tulajdonsága, most úgy gondolom, hogy ez a kettő közötti nagy dilemmának az eredménye, illetve annak, hogy itt neki az élet, a sors ilyen karmikus feladatot adott, és ide próbál kapaszkodni. Most azt gondolja, még mindig nem akar felelősséget vállalni a döntésért, az életéért, és azt gondolja, hogy akkor, ha visszakapaszkodik ide, akkor ott megmarad a biztonsága, és ezért cserébe itt a vágyait túlzónak tartja, a szerelmét is, és emiatt itt ezzel a harmadik féllel kapcsolatban elég bizonytalan érzései vannak, mármint a szerelem tekintetében. Miközben a harmadik fél meg úgy éli meg, hogy ő tartja magát azokhoz az érzésekhez, azokhoz a múltban tett kijelentésekhez, ami az ő érzéseiről tanúskodik, és hogy abban nem történt változás. Ő legalábbis így éli meg, hogy ebben nem történt változás. És akkor kérnek szépen még a levélre. És a ajándékra is. És nagyon szeretné, hogy többet legyenek együtt, és olyan jó körülmények, vagy a jó együttlétjeik legyenek, és ebbe minden beletartozik ebbe az együttlétekbe. Ugyanakkor pedig, hát azért ő is visszagondol a múltra, azért látja, hogy itt vannak, vagy lehettek viták, amelyek nem múltak el nyomtalanul, vagy olyan viták voltak köztük, ami akár meg is sérthette, de szembesíti magát azzal, hogy de hát itt ilyen nagy lelki kapcsolódás van, és itt most azt érzékelem itt a harmadik fél részéről, hogy önbecsapás ezt itt. Látom, hogy a középső személy tényleg nagy dilemmában van, ő is látja másik arcát is a harmadik félnek, viszont a harmadik félnél ez az oszlop mindenképpen az önbecsapásról szól, hogy nem akar tudomást venni arról, hogy ez az ő kapcsolatuk az nem biztos, hogy olyan szeretetteljes, mint amilyennek ő magával elhiteti. És itt kifejezetten arra gondolok, hogy nem vesz tudomást a kapcsolatban lévő problémákról, illetve nem vesz arról tudomást, hogy mi lenne, hogyha ők együtt élnének. Tehát a másik kapcsolatban a középső személy ahogy viselkedett,
Ha ő nem gyógyítja fel meg magában azokat a problémákat, ami miatt az a kapcsolat zátonyra futott, akkor ez a kapcsolat ugyanazt fogja csinálni, csak sokkal gyorsabban, mert az lehet, hogy 20 év alatt futott zátonyra, ez meg lehet, hogy már 1 év múlva oda fog futni. Tehát itt mindenképpen azt szeretném mondani, hogy a harmadik félnek, hogy nagyon őszinte legyen magához és a kapcsolattal, meg a harmadik személy, vagy a középső személlyel összefüggésben, mert itt nagyon azt érzem, hogy nincs őszinteség, és nem néz szembe a valós helyzettel. És találkozok ilyennel egyéniben is, sajnos nem túl gyakran, hál' Istennek, de néha az is van, hogy nem úgy gondolják az emberek, ahogyan van. Tudják ők mit kell, vagy mit éreznek, vagy miről szól a kapcsolat, csak többet gondol bele mindenki. És akkor itt most azt nézzük meg, hogy akkor hogyan alakulnak a kapcsolatok a következő 1-2 hétben, hogyan alakul, akik együtt élnek, az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben, és 2-2 kérnék mindkét fél részéről, úgyhogy 2 kérek az együtt élő társ részéről, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk. És a középső személy részéről, hogy hogyan alakul az a kapcsolat. Hát úgy látom, hogy a társ úgy gondolja, arra vágyik, hogy beszéljék meg a dolgokat. Na, ha itt vagy és ezt hallgatod, akkor ez a beszéljük meg dolog, és nő vagy, a középső személy pedig férfi, akkor az úgy nagyon óvatosan, mert ez így lehet, hogy az internetes térben, meg a social médiában ez így jól hangzik, de igazából a tapasztalatok alapján nem vezet eredményre, hogy beszéljük meg azon a módon, ahogyan úgy általában a nők elképzelik a beszéljük meg dolgokat, hanem itt nagyon fontos az, hogy hogyan kommunikálod le, hogyan mondod el azt, hogy milyen dolgok vannak benned, illetve ez kicsit ellentmond nekem annak, amit az előbb láttunk, hogy ő úgy gondolta, hogy akkor végleg vége. Mindenképpen jó lenne, hogyha ezt így tisztáznád. Egyrészt jó az, hogy azt érzed, hogyha vissza akarod kapni, de hogyha csak azért akarod megtartani, mert hogy már mondjuk például 20 éve megvan, akkor azért ne tartsd meg. Hogyha egyébként meg már 20 éve ilyen nyüglődés van, mint ami itt látszik, akkor mindenképp a kommunikációnak a módja az döntő. Nagyon fontos. Úgyhogy erről érdemes lenne konzultálni olyannal, aki tud abban segíteni, hogy hogyan kell, vagy nézz utána neten, hogy hogyan kell ilyen esetekben beszélgetni. Mindenképpen fontos. Ez egy életbefolyásoló beszélgetés lehet, vagy beszélgetés sorozat, aminek nagyon nem mindegy, arra nagyon fel kell készülni, hogyha ebből valamit akarsz, úgyhogy javaslom. És akkor még kérnék szépen itt a vágyra, hogy mit tudhatunk meg, hogy mire vágyik, miről akar beszélni. És az üzenetre is kérek. Hát azt látom, hogy az ő kapcsolatuk nehézségeiről, illetve a megújítás lehetőségeiről, valamint a harmadik félnek az azonnali kitobásáról, hogy az a kapcsolódás azonnal szűnjön meg.
lehet, csak ahogyan a módja, ahhoz kell a női kommunikáció, ahhoz kell a női energia, azt nem lehet férfi energiából, már pedig az itt ezt a videót nézőknek a zöme, az női energiája nagyon minimális, ott mindenki meg túltáng a férfi energiája, és nagyon-nagyon kellene dolgozni rajta, hogy a befogadó energia legyen meg, és nem ez a majd én a sarkamra állok, és majd én megmutatom, hogy ez hogyan van, szóval ez a férfi energia, és ezt így nem biztos, hogy előre visz. Ezért mondom, hogy akkor hogy rá lehet keresni a neten arra, hogy női kommunikáció, hogyan érdemes beszélni és ezt lerendezni, mert itt ez nagy a tét. Miközben a középső személy pedig valóban nagyon mélyen reménykedik, de miben reménykedik, erre kérdezünk rá, hogy mi az, amiben ő reménykedik. És a papra is kérek, a lelkészre. Abban reménykedik, hogy helyre tudják állítani a kettejük kapcsolatát, viszont itt tulajdonképpen az egyezkedés is benne van. De miért akarja ő helyreállítani? Most még erre kérek. Ja, hát ezért. Mert hogy rájön, hogy mégis szereti ezt az ember, vagy ezt a társát, még... Na hát ez a lényeg, és ha ez így van, és a társa is érzi, meg ő is, akkor erre kell fókuszálni, erre kell helyezni a hangsúlyt, és ezt kell kihangsúlyozni, és a problémákat meg egyesével, nem egymás arcába vágva, hogy ezt csináltad, azt csináltad, hanem nagyon is más módon átbeszélni, de a fókusz a pozitív dologra. Ez volt az érzésem, hogy ő itt érzelmileg nagyon is ide van elköteleződve. És az előbb, amikor neki mondtam, ezért mondtam, mert én itt eddig végig ezt éreztem, hogy ő itt érzelmileg nagyon itt van ebbe a kapcsolatban. Úgyhogy itt az várható, hogy ők elkezdenek erről kommunikálni egymással, vagy legalábbis elindulnak ebbe az irányba. Na de a másik kapcsolatban milyen irányba indulnak, mi várható a következő 1-2 hétben, és 2 lapot kérek a kapcsolat jellegére vonatkozóan, először 2 a középső személy részéről. Hogyan alakul az a kapcsolat, és hogyan alakul a másik személy részéről? Hát úgy látom, hogy a középső személy részéről azt hiszem, hogy itt jegelni fogja ezt a kapcsolatot, és ez nem fog jól esni a harmadik félnek, és akkor a vágyra kérnék szépen. És a szomorúságra. Hát igen, tehát hogy a múltbeli dolgokat ő itt ebben a kapcsolatban átértékeli. Azt, hogy mikor vert át, mikor, és nem biztos, hogy szándékosan, hanem csak ez a rózsaszín köd vitte bele, illetve valahonnan az energiát pótolnia kellett, azt, amit otthon nem kapott meg, és akkor azt az energiát itt megkapta, és itt próbálta, vagyis hát nem próbálta, tehát megkapta az energiát, hazament, és akkor otthon megélte az életét,
valamilyen szinten, hát látjuk, hogy hogyan, de ezt így lehet, hogy hosszabb ideje ezt így normálisnak gondolta, mert, mint látszott, hogy nem akart ő szembenézni azokkal a problémákkal, ami az otthonában van. És ez nem azt jelenti, hogy csak a középső személy a hibás, és ezért mondtam az előbb a társnak, az együtt élő társnak, hogy ő neki először magában kell végignézni, hogy mi történt, és magában kell megtalálni azt, hogy mi volt az, ami a társának hiányzott, ami miatt ő elment máshova. Mi az, amit ő nem adott meg, és nem úgy kezdeni, hogy én nem fogom megadni, meg hogy én azt nem csinálom, meg én ezt nem így, hanem a megoldásra való törekvés kerüljön előtérbe. Hogy akarom ezt a kapcsolatot hosszabb távon, akkor változtatni kell hozzá. És azért mondtam valahol az előbb is azt, hogy itt a változásnak történnie kell, csak nem mindegy, hogy mit változtatunk meg. Tehát meg kell hagyni az alapokat, mert ha azok jók, és már pedig úgy látszik, hogy itt azok az alapok ennél a kivetésnél jók, mind a két fél részéről megvan az érzelmi stabilitás, és erre kell új dolgokat építeni, ezeket kell megújítani. Ez lenne a célszerű, hogyha az élet minden területén, kicsiben, nagyban, kint és bent is tudnánk így megújulni, hogy meghagyjuk az alapokat, mindent, csak a változtatásokról kezdjünk el beszélni, és azokat beszéljük át, mert ez nagyon fontos, hogy legyen egy stabil alapunk, és bármennyire is azt halljuk, vagy azt látjuk, hogy változtatni kell, és én magam is azon a véleményen vagyok, hogyha valami nagyon nem működik, akkor azt változtassuk meg, akár én egy elég uránuszi ember vagyok, úgyhogy nekem nem probléma a változtatás, akár egy párkapcsolatnak a megváltoztatása sem, és mégis ott van az a mérhetetlen elköteleződés, hogyha egy szikráját látom annak, hogy menthető valami, akkor viszont a végtelenségig kitartok, és ennek a híve vagyok tulajdonképpen, hogyha, mint ahogy itt is, hogy itt vannak az érzelmek, hát biztos, hogy nagyon sok minden van, ami nem jól működik közöttük, de ha menthető, akkor érdemes abba energiát fektetni, mert itt azt látom, hogy itt a középső személy itt nem akar ide energiát tenni. A harmadik fél részéről pedig úgy látom, hogy ő, mint hogyha okolná a házasságot, tehát mint hogyha a meglévő kapcsolatot okolná, és az üzenetre kérek. És és még az is lehet, hogy a középső személy mondatát, mint ahogy néha ezt a videót is nagyon-nagyon mellé tudják értelmezni, de itt is azt látom, mint hogyha a középső személynek a távolságtartó magatartását, mondatát, azt úgy magyarázná itt a harmadik fél, hogy ebből nekik valamikor lesz közös kapcsolódás. Miközben nem mond semmi olyat a középső személy. Nagyon gyakran beleesünk például, hogy a reményeinket vetítjük ki a másikra, és azt halljuk ki az ő beszédjéből, amit mi hallani akarunk, mert itt is az jön ki, hogy ő azt éli meg a beszédjükből, a kettejük kommunikációjából, hogy ő csak reménykedjen nyugodtan, mert így jönni fognak. Ugyanakkor meg azt látom, hogy a közös kapcsolatnak, hát ha van esélye, még gondolati szinten is, az is nagyon-nagyon távoli, de ez is olyan, hogy ez az égieknek az üzenete, hogy nézzünk magunkba. Nézzük már meg, hogy most akkor mit csinálunk, mire várunk, kire várunk, tényleg erre várunk.
tényleg azt hiszik, hogy például, hogyha ez a középső személy hozzánk jön, akkor ő 180 fokos fordulatot fog venni, és ezen túl ő lesz a tökéletes személy. És bizony nagyon sokszor így csinálunk. És úgy látom, hogy itt is erről van szó, és mint mondtam, hogy itt látom, hogy itt ide teszi a fókuszt, és nem ide. Érdekes, az elmúlt időszakokban inkább ebbe a kapcsolatban volt a fókusza a középső személynek. Lehet, hogy most az energia változások miatt benne is ezek átalakulnak. Minden esetre ez egy nagyon fontos kapcsolat neki, úgy látom. És ez meg egy nagyon hosszú videó lett, elnézést kérek, de itt nagyon-nagyon sok minden más lett, mint korábban volt, és nagyon sok minden jött közben, amit így el kellett mondani. Köszönöm, hogyha végignéztétek, és köszönöm szépen, ha megírjátok, hogy ebből mit tudtatok magatokkal elvinni. Nagyon örülök neki, ha ezt megírjátok, és köszönöm, hogyha a leírásban található elérhetőségen kerestek esetleg az, hogy beszéljünk többet róla, vagy hogyan tovább arról is. Nagyon nehéz feladat, ezért szívesen segítek. Ha lájkoltok, vagy feliratkoztok, azért is nagyon hálás vagyok, és a feliratkozások az 5500-as bűvös szám elérésekor valami szuper jó dolgot találtam ki. Remélem, hogy ti is örültök neki, és az már nem is olyan soká van, úgyhogy csak rajta iratkozzatok fel, és egyébként pedig addig is minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!